T-Rex-2 vagyok, és ez itt az első unboxing videó a csatornán, amiben egy vadi új egeret fogok kicsomagolni. Kezdjünk is neki. Ollóval felhántjuk itt ezt a részt. Le van ragasztva erős ragasztóval, de remélhetőleg már meg is van. Sikerült kinyitni. Itt az egerünk. Ez egy Trust márkájú USB-s egér. Itt ezt ki kell nyitni, és itt van benne az USB. Van rajta egy DPI gomb, itt a görgő, jobb, illetve bal egér gomb. Hát nem egy nagy egér, pont kézre áll. Itt az USB. És ezt így. Akkor mindjárt nézzük, más nem látta. De még adtak hozzá egy akkumulátort. Nem, elemet adtak hozzá. A csomagolba. Ez egy elem. Hozzá, hogy elnézem, akkor ide kell bele elem is. Ja, kell bele hát. Szóval akkor ez is falni fogja majd az elemeket, de azon kívül egész jónak tűnik ez az egér. Majd ki is próbáljuk egy kis jó kis BF-ezés közben. Na hát először is akkor ezt bedugjuk így, utána bedugjuk ezt, hogy érzékelje. Most nem érzékeli, gondolom. Nem akar kijönni belőle. Egy kis vágás. Mint látható, itt az egér, ilyen pici, és látható, hogy működik, tehát ott van az egér, tehát működik. Ez még eléggé, úgy, na most jó. Látszik, hogy nincs vezeték, tehát simán innen is irányíthatom az egeret. Sőt, még akár a WC-ből is, tehát ez pozitívum. Az még nem az, amire gondoltok. Majd remélhetőleg karácsony után, de amúgy itt van a Battlefield, úgyhogy már készülnek a videóanyagok, tehát ez már ma föl fog kerülni. Hát nem tudom, majd talán egy-két napra rá fog fölkerülni még egy Battlefield videó. Na de hogyha tetszett a videó, iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, írjatok kommentet, és iratkozzatok fel, hogyha szeretnétek még ilyen unboxing vagy Battlefield videókat látni. Sziasztok!